Üdvözlök mindenkit, én Natix Norbosz vagyok. Eltéveztem mindig. És ez nem Minecraft gameplay, hanem ez a bizonyos Ghost Recon Online. És csak beszeretném nektek mutatni ezt a játékot, mert szerintem nagyon jóra sikerült. Már ott is egy ellenség. Szóval amivel játszok, az a játékmód a Conquest. Itt futni kell, ölni és elfoglalni ilyen dolgokat. És az első, amit láthattatok, hogy nem szokványos nézete van a játéknak, hanem ez ilyen kívülnézet, vagy nem tudom, hogy milyen. És hát ez nekem annyira nem tetszik, de... hopp. Hova tűnt az a csávó? Na mindegy. Szóval, hogy kívülnézet. És igazából tök jó ez, hogy így el lehet bújni ilyen... kileltem. Hogy így el lehet bújni ilyen mindenféle dolgok mögé. Mutatja is, hogy mit kell nyomni, de azért elmondom. Ide jöttök, nyomtak egy space-t, és így bebújik. És így is tudtok ugye feküdni, felállni, vagy igen, na. Szóval felgoogolni, meg így fel is tudtok állni. Hogyha így kijöttek a szélére, akkor kihajol, és így tud csak lőni. Hogyha pedig megnyomjátok a célzást, akkor meg alapból kihajol, nem kell oldalra gombot nyomni. Nincs benne a játékban alapból az ugrás, csak ilyen csúszás a space-szel. És igazából az E-vel tudsz átmászni dolgokon, akadályokon. De azt is csak úgy, hogyha kiírja, tehát csak úgy random nem tudsz ugrálni. Ez is elég fura ebben a játékban, de hát igazából... Ajaj. Kicsit belém lőttek. Na. Oké. Hát ezt nem is vettem észre. Na. Szóval... ezek a meccsek, ugye láthatjátok felül a számlálót, hogy 7 vagy 7,5 percig tartanak, még van belőle 6,5 perc nagyjából. És... ja. Szóval csak annyi, hogy ez tényleg királyjáték. Ajaj, jött egy ellenfél. Így nem látom. Hoppá. Sebeztem neki, nem is keveset. Oké, szerintem átmegyek a másik oldalra, és leszedem valahogy. Ja, de valószínűleg már leszették. Nem. Hol van? Ne, áj. Mindegy, van ilyen, amúgy van ilyen már igazából tegnap kezdtem el a játékot, és 2-es szintű vagyok, úgyhogy nagyon király, meg minden, de amúgy nagyon ráfügg, királyjáték amúgy. Nagyon el lehet vele lenni. Az a baj, hogy sima ilyen Team Deathmatch, meg ilyen játékmódok nincsenek nagyon. Eddig csak olyat találtam, hogy Conquest, meg valami... Holdout, vagy... Ja, az velem van. Basszus. Igen, Holdout a neve. Igen, Holdout. Azt még nem próbáltam ki. Nézzük már meg, milyen ez a... Hogyha ezt aktiválom. Kijön egy ilyen. És ilyen hőkövető, vagy mi? Hát ez annyira nem tetszik. Vagyis hát biztos... Ja, igen. És az is tetszik ebbe a játékba, hogy... vannak ilyen... tehát, hogyha valamit unlockolsz, akkor tehát felajánlja neked, mit tudom én, 2 ilyen másodlagos cuccost unlockolsz, felajánlja neked, hogy melyiket akarod választani, és igazából még tutoriál videót is mutat róla, ha szeretnéd. Szóval szerintem nagyon jól össze van rakva ez a... Ajaj. Ez az nem. De kill, de ő is megölt engem.
Ja, az ölt meg. Mindegy, lehet, hogy megyek egyet, mondjuk egy shotgunnal. Csak hogy, hogy lássátok ti is. Szóval ez amúgy igazából teljesen free to play, vagy play for free, vagy más, tehát mindenki másképp mondja, de megéri letölteni, szóval ha pénzes lenne, még azt is mondanám, hogy megéri megvenni, mert szerintem megérne valamennyi pénzt is, csak ugye van már Ghost Recon, csak ez ilyen free-to-play-es, kicsit másabb verziója. És látjátok, nagyon sokat sebez ez a shotgun. Sőt, még vannak ennél sokkal durvábbak is, amik egy lövésből. Ja igen, és tök jó, mert a hulláktól így újra tudsz tölteni. De csak a friss halottaktól. Igen, itt is úgy látszik nagy csatározás folyik. Hát ez nem volt meg. Ja, hát itt 2 ilyen emberke is volt. Ez M5000 meg... de ugyanaz a 2 shotgun. Mindegy. Jól van, hát... és ebben úgy vannak a fegyverek, hogy nem unlockolod, hanem van egy ilyen shop, és a fegyverekre a kiegészítőket is, mint például az ilyen redpointot, meg ilyeneket, tudod venni RP-ből, amit meccsek után kapsz. Kapsz RP-t, meg kapsz XP-t, és van ebbe is ilyen prémiumos fizetőeszköznek, nem tudom mi a neve, de van. És itt haltam meg utoljára, ugye? Ott is vannak. Viszont innen shotgunnal a büdös életben nem fogom de eltaláltam. Az durva. Megint. 6-ot sebzek neki. Ó, most meg már 13-ot. És meg is ölt. Igen, mert ők ugye hát shotgunnal innen szinte esélyem nincs. Na, és akkor fegyvereket is onnan tudsz ugye szerezni. Mármint, hogy venni tudod. Nem úgy van, hogy 5-ös szinten kapsz, mit tudom én, egy újabb snipert, hanem venni tudod, és a kiegészítőket is venni tudod rá. Nyilván van olyan, hogy egy 10.000 RP-s fegyvernek 5-ös szint ugye a minimum, meg ilyenek, de ugye mire már összegyűjtesz 10.000 RP-t, addigra már simán meg vagy szerintem 20-as is, vagy még akár több is. Na jó, igazából RP-t annyira nem nehéz gyűjteni. Na hát, nem megy a játék annyira. Mondom, tegnap kezdtem igazából. 1 perc múlva vége a menetnek, úgyhogy... hát... hogy állunk? Szerintem, igen, jobban állunk, mint ők. Úgyhogy szerintem nyerni fogunk. Eddig még nem volt olyan meccsem, amikor vesztettünk. Jó, kb. Eddig olyan 7 meccset mentem, de akkor is még nem volt én, amiben vesztettünk. Volt már olyan is, hogy én voltam a legjobb assault, mert ugye ebbe is ilyen kitek vannak. Van egy sniperes, egy ilyen light machine gunos, meg az assault, amivel én vagyok. Na, és akkor 15 másodperc van hátra a meccsből, vagyis hát most, vagy nem, na, mindegy. Szóval már csak 10. És ezért megköszönném a figyelmeteket, és ha szeretnétek még Ghost Recon Online-os gameplayeket, akkor írjatok kommentbe, és nézzük, hogy többet foglaltunk el, úgyhogy ezt is nyertük. És mint látjátok, szereztem 2300 pontot, és még így is csak 126 RP-t tudtam összeszedni, viszont 1019 XP-t szereztem. Hamarosan 3-as szintű leszek, szóval köszönöm a figyelmet, sziasztok!